és a megjelent járművek száma pedig több mint 150. Hogyan zajlott a szervezés? Hát a szervezés az már elkezdődött február környékén azzal, hogy néhány veterános barátunkat, néhány klubot, kiállításokat, egyebeket a Jáger Zsolti barátommal végiglátogattunk, és ott beszélgettünk veteránosokkal, hogy van-e kedvük eljönni hozzánk, hiszen mindig frissíteni kell nem csak azokat az arcokat, akik állandóan itt vannak, nagyon megbecsüljük őket, mert nagyon szeretjük őket, hogy itt vannak, de mindig kell újítani egy picit, és most másokat is igyekeztünk megtalálni, és komolyan vették a dolgot, és sokan el is jöttek újként. Hogy vagy megelégedő az idei felhozatallal? Még egyelőre nincs vége, maga a felhozata az már most nem fog bővülni, inkább mennek már elé, ezt nagyon sajnálom, mert nem volt idő mindent megnézni. A felhozata azt gondolom nagyon széles körű, nagyon színes. Több kategória van, mint amilyen eddig volt, most például vannak itt a hátunk mögött keleti teherautók, amely egy egészen más blokk, mint amit eddig láttunk, eddig csak egy ZIL képviselte, most egyre többen vannak például abból is, traktorból is sokkal többen jöttek, úgyhogy azt gondolom, hogy elégedettek lehetünk ezzel. Milyen kategóriákat díjaztatok? A díjazás motor, személyautó és traktor kategória, illetve néhány külön díj volt. Milyen szempontok alapján döntött a zsűri? A zsűrinek nehéz dolga volt, az eredetiség és az esztétika az volt a legfontosabb ebben, és a restaurálás mértéke. Csak azokat vonzotta ez a rendezvény, akik érdeklődnek a veterán autók iránt, hanem a családokat és bárkit is tulajdonképpen. Milyen rendezvényekkel készültetek még? Hát alapvetően ugye készültünk gyerekekre, hiszen aki meg szeretné nézni a veterán járműveket, és eljön egy gyermekkel, a gyermek nem szeretné megnézni, ő szórakozni szeretne, ezért aztán gyermekfoglalkoztató sátorral, arcfestéssel, csillántetkó, ami most ugye nagyon divatos, illetve szimulátor van, amiben játszhatnak, meg van egy ilyen lövöldözős játékunk is. Ezek voltak a színpadon kívüli produkciók, a színpadon különböző fellépők voltak Ajkáról, Tósok Berendről és Sümegről. Az S-Czár vendég, aki talán még most is hallható a színpadon, ő a Keresztes Ildikó. Augusztus első napján immár 5. alkalommal telt meg a Tósoki focipálya különböző korú veterán autókkal. Milyen kategóriákban érkeztek járművek? Személyautó, motor, traktor, illetve egyéb kategória, amelyben általában keleti teherautók voltak. Melyik autó számít veteránnak, milyen idős autóval, milyen idős járművel lehetett nevezni erre a mostani fesztiválra? Igazából azért hívjuk ezt Nosztalgia Jármű Fesztiválnak, mert soha nem az a cél ebben a családias környezetben, hogy valóban csak kizárólag veteránok jöjjenek, hanem sok esetben inkább az, hogy azok az emberek, akik ezeket a keleti-nyugati járműveket hajlandóak megőrizni az utókor számára, azok jöjjenek össze, mutassák meg. Tehát én azt gondolom, hogy kb. Egy olyan 25 éves kortól már jöhettek a kiállítók, és voltak is 25-től mondjuk 70 éves járműig. Mi volt a legérdekesebb? Hát egy Citroen volt a legérdekesebb, ha jól emlékszem, akkor ő lett az első helyezett. Nagyon-nagyon szép kidolgozása volt, de nagyon nehéz volt a zsűri dolga, mert azért azt láttuk, hogy mindenki igényesen odafigyelt, még egy
a keleti blokkban létező mondjuk a Ladára, akit nem akarok megbántani, nagyon szeretem, imádom tényleg, és hát ő az orosz Mercedes, és a Lada és a Zsiguli, és olyan kidolgozások voltak, hogy mindannyian csak csodáltuk. Remélem, hogy ezt észrevették a látogatók is. Honnan lehet beszerezni ezekhez a régi járművekhez különböző alkatrészeket, hiszen ugye a legtöbbjét már nem is gyártják, csak esetleg nagyon-nagyon ritka, hogyha eredeti alkatrészeket lehet megszerezni. Hát ez egy érdekes dolog, mert a mostani autók alkatrész beszerzésében elég jártas vagyok, ellenben a veteránokéban kevésbé, de ettől függetlenül még mindig lehet gyári megrendeléseket leadni, akár keleti, akár nyugati blokkba, úgyhogy be lehet szerezni a gyártól még a mai napig. Ha nagyon-nagyon nincsen, akkor talán le is gyártják, hát nyilván annak megvan az ára, de azt gondolom, hogy úgy egy igazi a jármű, hogyha arra korrektül odafigyelnek, és nem mindenféle más dolgokat tesznek fel, ami nem odavaló, és ez meg is látszott egyébként a gondos gazdákon. Mit jelent, mitől lesz eredeti, mitől lesz hamisíthatatlan egy ilyen jármű, ami még a nosztalgiai időket idézi? Kétféle módon lehet egy járművet felújítani. Az egyik fajta felújítása ezeknek a járműveknek az csak tényleg felújítás kategóriába megy. Az azt jelenti, hogy dokumentációk nélkül többé-kevésbé eredeti állapotába próbálják hozni. Nem biztos, hogy feltétlenül dokumentumokkal alá tudják támasztani, és utána tudnak járni a dolgoknak. Ellenben van egy másik fajta, ez a restaurálás, abból láttunk itt ebbe a környezetbe többet is. Akkor darabokra szétszedik az autót, eleve a szétszedés is dokumentálják az alkatrészvásárlást. Gyakorlatilag olyan, mint egy ISO rendszerbe ezt megcsinálnák, és a végén úgy rakják össze, hogy be tudják bizonyítani, hogy igen, én ezt itt és itt ilyen körülmények között készítettem és vásároltam hozzá az alkatrészeket, és úgy rakták össze. A tulajdonosoknak ez mekkora időigényt jelenthet, mekkora anyagi ráfordítást jelenthet? Lehet egy ilyen tólikhatárt meghúzni? Toll az 0 forint, vagy költ rá, vagy nem. Van, aki egyébként például azt szereti, hogy eredeti állapotában jeleníti meg a járművet, nyilván akkor is meg kell vásárolni, ha csak nem ő vette eredeti újkorába. Hát a határ a csillagos ég. Tehát itt ugye már olyan technológiák vannak, amely esetében például egy festés 1938-ban nem volt még, ma meg olyan körülményeket teremtenek, hogy az új autókat se fújják le olyanra, mint mondjuk egy ilyen veteránt, azt szokták néha mondani, hogy túl van restaurálva. Tehát nagyon széles a határ, és nem akarunk senkinek a pénztárcájába turkálni, tehát nem akarjuk azt mondani, hogy mikortól, vagy mekkora összegtől meddig, de az biztos, hogy időben nagyon-nagyon sok idő. Tehát ez, amikor az első fesztivál volt, mi első díjként elmentünk a Lévai Sándor barátunkhoz, ő ajánlott fel, hogy látogassuk meg a traktor kiállítását, és ezt így lehetett nagyon jól jellemezni. Sándor mondta, ha idézhetem őt, megérkeztünk az ő udvarába, 95 darab traktorja van, és úgy várt bennünket, hogy gyertek barátaim, megmutatom nektek a gyűjteményemet, és meg fogjátok látni a betegség mértékét. Nem én akartam ezt mondani, ő, mint veterán gyűjtő mondta ezt, hogy bizonyos szempontból ez egy betegség, tehát ez már túlmutat azon, hogy valaki hobbiból csinálja, de én nagyon-nagyon díjazom ezt a dolgot, és nagy tisztelőjük vagyok. És nagyon sokan örültek ennek, nagyon sok látogatója volt ennek a mai napnak, hiszen most is a sátor tele van. Talán szerintem 2 és 3 ezer ember között volt a látogatók, a kiállítók, a szponzorok és a dolgozók létszáma együttesen. Mi mindent lehetett látni még itt a veterán járművek mellett, és mi mindennel lehetett még elütni az időt? Hát a Tórsok-Berendét Egyesület ez egy közhasznú szervezet, tehát mi a feladatunk az, hogy Tórsok-Berendét és a környezetét szórakoztassuk, programokat szervezünk, azt gondolom, hogy ebben nem vagyunk hiány egész évben sem. Itt a fesztiválon gyakorlatilag a járműveken kívül kezdődött azzal, hogy akik gyermekek nem szeretik sokáig nézni a járműveket, színpadi és színpadon kívüli programokkal szórakozhattak. A szokásos kisvonatunk, veteránbuszunk megint volt óriási sikerrel, volt egy mini vidámparkunk céllövöldével, továbbá a színpadon is szórakozhattak különböző előadásokon. Úgyhogy azt gondolom, hogy az Egyesületnek az önkéntes dolgozói megint kitettek magukért, amit nagyon szépen köszönök ezúton nekik. És sztárvendég is érkezett ide a Torsok-Beréndi focipályára. Ajkán már voltak itt többször is, de most Torsok-Berénden először. Így van, hát ők a 100 fok Celsius, nagyon-nagyon sokan ezen nőttünk fel. Volt egy szándékos, tipikus kérésünk is, ami a mai napra szólt, hogy játsszák már el nekünk a Jó öreg gépem című nótát, de a Litvai Imi a vezetőjük, aki nagyon jó barátom, azt mondta, hogy Tomikám, ezek kicsit sokba fog nektek kerülni. Persze viccből mondta, de szeretettel teljesítették, azon már túl vagyunk. Szeretjük, imádjuk, látom a boldog arcokat, úgyhogy azt gondolom, ez mindent elmond az együttesről. Minden ágon olyan ez a hely, hatalmas hegyekből gyors folyók indulnak el. Az élet elsodott, de vár a szülői ház, a gyermekkorom